Jó, Manyi, adok neked banántot, mutasd meg! Nekem nem egy banán, nekem ez egész királyfegyver. Hallod, mutasd már egy banánnal, hogy kell csinálni. Egész királyfegyver. Milyen király? Ott van a király. Hol dugtad el? Amúgy kusztíted. Egész kácskában. Itt van a király neked, az is abban is többen. Nem tudom. Itt a tényleg, Monika, mutasd meg, hogy kell csinálni a banánnal. Hát ő nem akarja eljönni, nem harapunk neki, nem harapunk neki. Akkor se harapunk. Ott van, a növény kivesszük benne. Mutasd meg, hogy kell Mani banánnal csinálni. Mutasd már meg. Jéééé, hogy volt. Hogy megoldt? Nekem nem kellett. Hozd már egy hamutot neki. Nem kellett majd, nem. Jé, Mani. Úgy még, na, mutasd meg, hogy kell banánnal csinálni. Én ezt fel fogom rakni a YouTube-ra, jó? YouTube-ra, mutasd meg. Hogy kezded el csinálni banánnal? Jé, de vadállat vagy, Manyi. Na, hova? Hánysz meg? Úgy veszed ki a gatyából.